Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket itt a Gödöllői Művészetek Házában Kardos Tibor szobrász és képzőművész kiállításának megnyitóján. A 2013-as év Gödöllőn a szecesszió éve, és ennek keretén belül ez az első kiállítás. A nagyszerű tárlatnyitó prológusaként Telbisz Katalin hegedűművész és Fazekas László ütőhangszeres művésztanár zenéje szolgált, Boccherini szonátájából az első tételt hallottuk. Köszönjük szépen! Engedjék meg, hogy jó magam is bemutatkozzam. Huzagány Márta vagyok, színművész, művelődés szervező és a Sződi Faluház vezetője. Nagy örömömre szolgál, hogy feladatot kaptam egy kiváló tehetségű művész és egy nagyon kedves barát bemutatkozó eseményén. Megtiszteltetés ez számomra. Köszönöm szépen, Tibor! Tisztelettel köszöntöm Pece Dániel urat, Gödöllő város alpolgármesterét, Földős Attila urat, Vác város polgármesterét, Juhász Béla urat, Sződ-liget polgármesterét, és nem utolsó sorban Kodály László, az Országos Képzőművészeti Társaság alelnökét, aki Budapestről érkezett, Világi Árpád szobrászművészt, aki szintén Budapestről jött vendégünként, valamint Vitéz Nagy János László fafaragóművészt a felvidéki Ógyalláról. A mai kiállításon némi keresztmetszetet kapunk Sződ-liget, mint a váci kistérség részének művészeti, kulturális életéből, hiszen a fellépők és kiállítók sződligetiek, Sződ-ligeten élnek és Sződ-ligeten dolgoznak. Igazán köszönjük a Gödöllői Művészetek Háza vezetőjének, Kovács Balázs igazgató úrnak és munkatársainak, hogy a mai kiváló eseményre lehetőséget adtak, megvalósulását segítették. Felkérem Pece Dániel alpolgármester urat, mondja el kiállítás megnyitó beszédét. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Én is nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket Gödöllő város önkormányzata nevében. Ahogy Márta is elmondta, 2013 Gödöllőn a szecesszió éve. A tavalyi és a tavaly előtti esztendőkhöz hasonlóan a kulturális eseményeket idén is egy tematika köré szervezzük.
2011-ben a Baroké, 2012-ben pedig a művész úr által annyira szeretett Nőké volt a főszerep. Ebben az évben Körösfői Kris Saladár születésének 150. évfordulóját és a szecessziót ünnepeljük, hisz Körösfői volt az, aki Nagy Sándorral együtt 1901-ben megalapította a gödöllői művésztelepet, mely a magyar szecesszió bölcsőjévé vált. A mai Kardos Tibor műveiből létrejött kiállítás is a Szecesszió éve programsorozat része, a művész hitvallása, a művészet lemossa a lélekről a mindennapok korát, valamint hogy a maga sajátos eszközeivel szeretné szebbé és jobbá tenni a világot. Szobrászati munkái a női nem iránti elfogultságát, tiszteletét és szeretetét hangsúlyozzák. Központi alakja szinte mindig a nő, a szépségükkel, karcsúságukkal, mozdulataikkal, hangulataikkal. Ezért is örülök, hogy én köszönhetem a kiállítás megnyitójának a résztvevőit, és megnyithatom a kiállítást is egyben, hisz én is így érzek a gyengébbik nem iránt. Kardos Tibor 3 szecessziós stílusban készített kerámia csempemozaik táblaképet mutat most be a közönségnek, ezen felül szobrokat, domborműveket. A mozaik szó latin opus musivum, múzsákhoz közel álló kifejezésből származik. Mozaik, múzsa és a központban álló nő, mely a művészt ihleti. Valami megmagyarázhatatlan fény, melyet csak akkor látunk, akkor érzünk, mikor kissé hátrébb lépünk, és a sok apró részből összeáll az egész kép. És ekkor megérint az angyali fény. Ez az angyali fény sugárzik Kardos Tibor alkotásaiból, és ez az, ami lemossa a lélekről a mindennapok porát, és így teszi szebbé és jobbá a világot. Köszönjük ezt a művésznek, köszönjük Kardos Tibornak, és köszönjük, hogy elhozta ide a műveit. És ezennel a kiállítást megnyitom. Köszönöm szépen! Az estnek van egy nagyszerű meglepetés része is. Valamennyi vendég részére átadásra került egy kis sorszámozott mozaik. Kérem a kedves vendégeket, mindenki ellenőrizze és vegye elő ezt a kis mozaikot, és akinek nem jutott vagy elfelejtett, akkor legyen kedves, pótolja most. Jó? És ha már mindenkinek megvan a kis mozaikja, akkor megkérném Kovács Krisztát, a Sződligeti Közösségi Ház vezetőjét, hogy fáradjon ide mellém. Kedves hölgyek, tisztelt urak, akinek a sorszámát hamarosan kihúzzák, az bizony nagyon szerencsésnek mondhatja majd magát, hiszen annak a művészet kedvelő mázlistának Kardos Tibor művész úr ajándékba elkészíti kerámia mozaik portréját. Felkérem tehát Földős Attila urat, Vácváros polgármesterét a fantasztikus sorszám kihúzására. A fantasztikus sorszám a 64-es. Szívből gratulálok! Ott hátul? A szerencsés nyertesnek, és egyben kérem majd, hogy a későbbiekben szíveskedjen Kardos Tibor részére az elérhetőségeket megadni. Jó? Köszönjük szépen, és gratulálunk még egyszer! Hölgyek és urak, Földös Attila Vác polgármestere kíván néhány szót szólni önökhöz. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket
Vác városa 2010 óta a kultúra magyar városa. Ebben a minőségében is megpróbálja nem csak a városban élő művészeket, hanem a térségben élőket is felkutatni, és lehetőséget biztosítani arra, hogy művészetüket bemutathassák a széles közvélemény előtt. Így az elmúlt években lehetőségem nyílt arra, hogy megismerjem Kardos Tibor urat, a művészetét, az ő életét, és hát ebből egy-két villanást hadd mondjak el. Kardos Tibor Körösnadányban született, egy többgyerekes családban, legkisebb gyermekként, és hát innentől kezdve nekem egy népmesei hős. Emlékeznek, a népmesékben mindig a legkisebbik fiú, a legkisebbik királyfi nyerte el a királylánynak a kezét, el is nyerte Éva asszonynak a kezét, hosszú évek óta együtt élnek, és hát ugyan félrevonul szerényen Éva asszony, de ő is űzi ezt a nagyon szép mesterséget, hiszen van néhány olyan mű, amit ő alkotott. Egyáltalán a kerámia mozaiknak a történelmében, ugye, hiszen az ókorig kell visszamenni, ahol emlékeznek bizonyára tanulmányaikból, hogy a mozaik az egy különlegesség volt egy háznak a művészetében, értékében, és minél gazdagabb díszítés volt, annál gazdagabb családról beszélhettünk. És Tibor ennek a műfajnak alkotásaképpen különböző újításokat is bevezet, ez a 3D-s modell. Tessék megnézni, hogy a síkból a térbe kihajlik a mű, és aztán visszatér ismét a síkba. Ez az ő felfedezése, az ő találmánya. De ami a leglényegesebb az ő művészetében, a realizmus. Sokszor a modern művészetekben az ember eltéved és próbál értelmezni egy-egy alkotást, hogy tulajdonképpen mi is volt a művész szándéka. Vác városában is élnek olyan művészek, akiknek én még a művészetét nem tudtam megfejteni, de nyilván ez az én csököttségemre vezethető vissza. Viszont ezekre a képekre, ha ránéznek önök, akkor egyrészt kapnak egy élményanyagot, és nagyjából tudják, hogy a művész mit képvisel és mit akar kifelé kifejezni. Ez nagyon megkönnyíti ennek a művészetnek az emészthetőségét, és hát önmagában lehet, hogy megint csak azt mondom elfogultságképpen, nagyon nagyra értékelem ezt a realizmusát a művész úrnak. És aztán a sok fejtörés, amikor oda mennek és közelebbről megnézik ezeket a kis összetört kis csempe darabkákat, hogy mennyi munka lehet abban, először is egy nagyon jó kézügyesség után, hogy felvázolja magát a témát, és harapófogóval kitördeli addig, amíg az a kis mozaik oda pont beilleszkedik, és a végén egy tökéletes képet ad. Ezért hálával tartozom Gödöllőnek is, hogy a mi kistérségünknek, azoknak a művészeknek, akik a mi környezetünkben élnek, helyet ad, és köszönetemen túl felajánlom én is ettől a pulpitustól, ettől a mikrofontól, hogy itt Gödöllő környékén, akik élnek, keressenek meg minket, nagyon szívesen lehetőséget biztosítunk mi is arra, hogy Vác városában kiállítsanak. Amikor azt mondják, hogy feszültség van a világban, feszültség van az országban, feszültség van a települések között, akkor sokan állítják, hogy talán a politikusoknak le kéne vonulni a színpadról, és át kéne adni a művészeknek a helyüket. De azért a gondolatnál óvaintenék mindenkit, hogy ezt úgy csináljuk meg, hogy egyenként teszi meg a művész ezeket a lépéseket, mert a politika könnyen felszippant sok mindenkit, és aztán a saját képére formál. Viszont ha egyszerre megteszik, akkor én ezt boldogan holnaptól kezdve a magam nevében is felajánlom. Ráadásul itt elnézve a sok-sok művészt, ugye Kardos Tibor urat, Zóvics Györgykös Erzsébetet, zeneművészeket, Fazekas László urat, térségi művészeket, Pap László urat, művészettörténész urat. Tehát ezeknek az embereknek, akik bizonyítottak a művészetükkel, én javaslom azt, hogy egy kicsit próbáljanak a közéletbe is jobban elmerülni, és akkor talán a világ békésebb lesz. Köszönöm szépen!
baráti szívvel kérem Kardos Tibort, hogy osszon meg velünk néhány gondolatot mostani érzéseiről. Mindenekelőtt nagyon köszönöm, hogy eljöttek. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy Szászolombattáról, Szlovákiából, Pestről, Vácról, Sződrigetről, Sződről, meg nem is tudom, Kismaros, Nagymaros térség településéből, hogy ilyen sokat, és Marcsikát is hadd köszöntsem. Az az igazság, hogy megható számomra, hogy ilyen sokan ilyen szép létszámmal összejöttünk, eljöttek a kiállításon, megtisztelték. Úgy gondolom, hogy ezt az alkalmat szeretnék egy kicsit maradandóbbá tenni, megköszönni a Művészetek Háza igazgatójának, vezetésének azt, hogy ezt a kiállítást létrehozhattuk. Köszönjük a szervező munkájukat, segítségüket, és úgy gondoltuk a feleségemmel, hogy mivel szecesszió éve van most 2013-ban, ezért egy tipikusan szecessziós Art Nouveau képet adományozunk a Művészetek Házának. Sok szeretettel. Az Art Nouveau című kép, azaz. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, és mindenkinek kellemes időtöltést kívánok. Köszönöm. Köszönjük szépen! Most tisztelt művészetpártoló barátaink! Nincs más feladatom, mint hogy mindenkinek kellemes nézelődést, jó szórakozást, beszélgetést kívánjak. Sződligeten élek és dolgozok már 14 éve. Korábban a gazdasági élet különböző területein dolgoztam. Magasabb vezetői beosztásokban, részvénytársaságnál igazgató tanácstagja voltam, részvénytársaságnál cégvezető voltam, kereskedelmi vezető. De közben vagy mellette mindig a képzőművészet foglalkoztatott, szinte gyerekkoromtól. Édesapám kezdett el velem tulajdonképpen úgy képzőművészeti ügyekben foglalkozni, nagyon jó rajzolt, festett, megmutatta, hogy kell hegyezni a ceruzát, hogy kell rajzolni, hogy kell egy portrét rajzolni, milyen arányok vannak. És utána az életem során a munkám, gazdasági élet különböző területein végzett munkám mellett mindig megtaláltam azt a területet, vagy szabadidőt, amikor képzőművészettel foglalkoztam. Ez számomra egy kikapcsolódás volt, soha nem volt kényszeri jellegű, nem kellett erőltetnem. Rengeteg portrét rajzoltam, aktokat, főleg fiatal koromban, most már úgy felügyelet alatt állok, és ilyen szempontból vigyáznak rám. És addig fejlesztettem a rajztudásomat, még beiratkoztam különböző alkotótáborokban, kézműves táborokban, ahol megtanultam a különböző szakmai fogásokat, például a fafaragásért, és akkor elkezdtem fafaragással foglalkozni, és mindig szobor lett a vége. Utána az agyagosokhoz iratkoztam be. Ott megtanultam, hogy kell készíteni egy agyagedényt, és utána készítettem agyagból egy kis plastikát, aztán többet, aztán sokat. Tehát így hoztam egyik képzőművészeti ága magával a másikat, utána faszobrokat kezdtem el készíteni. Majd kb. 15 évvel ezelőtt elvégeztem a festészet grafika mesterkurzust. Tanárom
a tanárképző főiskola és a képzőművészeti főiskolának a tanszékvezető tanára, Bálványi Suba volt. Ő ösztönzött arra, hogy végezzem el a festészet grafika mesterkurzust, illetve járjak hozzá, de ő tulajdonképpen 20 éves korom óta ismer. Akkor a rajzomat átnézte, és különböző instrukciókat, útmutatásokat, segítséget, tanácsot adott ahhoz, hogy mivel foglalkozzak, hogy foglalkozzak, mi az, ami jó, mi az, ami javítanom kell, és hát addig gyúrt, faragott, amíg eljutottam idáig, hogy most úgy gondolom, hogy nem okoz gondot egy portré készítése. Mindig szobrásznak tartom magam, és úgy mellette kalandozásképp foglalkozok kerámia mozaik táblaképek készítésével, és az utóbbi 10 évben, 15 évben pedig domborműves kerámia képeket kezdtem el készíteni, ami magába foglalja tulajdonképpen a festészetet, illetve a grafikát, a festészetet, a szobrászatot és mellett a mozaik készítés művészetét is. Ezt igyekeztem összekombinálni, és úgy gondolom, hogy hát ezt nem sokan csinálják rajtam kívül. Pont az összetettsége miatt. Én nem köteleztem el magam egy képzőművészeti műfaj ágban sem úgy igazán. Ugyanúgy szeretek rajzolni, festeni, szobrászkodni talán egy kicsit jobban, és mellette ezt a domborműves kerámia mozaik képet készíteni. És itt jön szóba a feleségem, ugyanis meg kell, hogy mondjam, hogy rendkívül áldozatos ilyen szempontból, hogy támogat, segíti a munkámat, ugyanis én hajlamos vagyok arra, hogy elkezdem korán reggel, és késő éjszakáig folyamatosan készítem, vénásan kapom a kávét, idézőjelben. Tehát törődik és gondoskodik rólam. Néha sikerül rávennem őt is arra, hogy kicsit bekapcsoljam ebbe a művészeti ágba. Szívesen csinálja, örömmel csinálja, csak kevés az ideje. Mindig erre hivatkozik, ezért nála egy kép elkészítése 2 év, vagy 2,5 év is van. Úgyhogy már 3 képe kész van, amit most a gödöllői kiállításon sikerült megmutatnom. Nem egy olcsó dolog egyébként a kerámia mozaik képkészítés, ugyanis ha valaki ezt komolyan gondolja, és létre akar hozni egy komolyabb kerámia mozaik képet, hát igen, mélyen a zsebébe kellene nyúlni. Nekem szerencsémre sikerült olyan partnereket találnom, akik támogatják az ez irányú munkáimat, és a náluk készletből kifutó különböző csempéket, padlólapokat tőlük megkapom ajándékba. Így nem kell megvásárolnom, úgyis van közte olyan csempe, aminek négyzetméterre 10, 20, 30, 40, 50 ezer forint is van. Mondjuk nyilván nem egy négyzetmétert kapok, de kapok belőle néhány darabot, ami látványosabbá teszi. A mozaik képek általában egy drága képzőművészeti műfajnak lehet egyrészt emiatt nevezni, másrészt általában jó módon megrendelők szokták a saját maguk kis lakásába, házába dekorációként felhasználni, akár a fürdőszobákban, vagy a wellness részükön, a lakásukban, minek hívják, fürdőmedencéjükben, belső burkolatként, díszítésként. Tehát ez nem egy olcsó dolog. Ráadásul az anyagminőség még külön meghatározza egy ilyen képzőművészeti munkának a látványát, ugyanis nem mindegy, hogy mennyi arany, ezüst, vagy üveg, vagy különleges fényhatású, csillogó mozaik darab vagy szem kerül bele a képbe. Látványosítja, szebbé teszi, élénkebbé teszi. A mozaik készítésnél általában az a jellemző, hogy közelről túl sokat nem mutat, hanem csak részmozaik darabokat lát igazán az ember. Összefüggésében csak távolról, több méter távolságról élvezhető, vagy lehet igazán megszemlélni a képet, és kivenni konkrétan azokat a vonalakat, vonásokat, portré esetén a kontúrokat az arcon. Tehát rengeteg olyan dolog van, amit figyelembe kell venni, befolyásolja az embernek a munkáját. Tehát az anyagminőség alapvetően meghatározó, hogy miből dolgozik az ember. Egyszerű, olcsóbb anyagokból is lehet nagyon szép képet készíteni. Egy biztos, hogy türelemjáték, nagy odafigyelést igényel. Én szívből ajánlom mindenkinek, hogy ezt nézzék meg, illetve próbálkozzanak vele, hát ha sikerülni fog.